napon leköptek, lekurváztak a parlamentből kilépve. Ez nem megengedett a mai világban. Oké, vége a szünetnek, mindenki jöjjön, gyertek. Évikém, Szolya Jucikának is jó, köszi. Jó, Szandikám, kérlek, most próbáld meg egy picit több érzelemmel, őszintében előadni, jó? Köszi, oké, megnézzük így. Milyen érzelmekkel? Indulatos vagyok, igen. Mi a nemzeti kormány voltunk, erős és szilaj, mint Árpád vezérünk. Jó, de én ezt megértem, de empátiával és együttérzéssel több emberhez fogsz tudni eljutni, és nekünk most ez a célunk, hogy az emberek bedőljenek, lájkoljanak, kommenteljenek, nagyobb legyen az elérés, jó? Ja, mert a sok boxszar átmosta az agyukat, de jó legyen. Engem majd lekurváztak, és kicsit megtörve mondjad. A parlamentből kilépve engem majd lekurváztak, és leköptek. Szandikám, próbálj meg sírni. Én nem sírok, az lányos. Na jó, nem bírom. Jó, van, legyen. Ma a parlamentből kilépve engem lekurváztak, és leköptek. Így jó? Na jó, nem bírom. Jó, legyen, akkor nem bánom. Adjál valamit, mint a szemem látok, nem tudom, hagymát, vagy spriccelj oda, vagy valami olyan. Már magát nem fog jönni. 10 perc szünet, gyerekek. Na mi van, szaszva, első alkalom? Fú, Gabi, a jó ide! Innom kell, bazd meg.